Sziasztok, köszöntök mindenkit Phnom Penhből, Kambodzsa fővárosából, ahol éppen a Khmer király palotájában vagyok. 1860 óta a Khmer király székhelye, és ezt fogom most nektek megmutatni. A legnagyobb látványosság az egy 90 kilós tiszta arany Buddha szobor, remélem, hogy azt is meg lehet majd nézni. Jegyzeteim közt úgy van, hogy be lehet oda menni. Hát amit láthatunk itt már mögöttem, ez a palotának az egyik fő épülete, és tipikus khmer építészeti vonásokat lehet rajta felfedezni. Hát ezeket közelebbről is meg fogjuk majd csodálni. Remélem, hogy majd tetszik nektek ez a videó is, úgyhogy lássunk neki a főváros bejárásának. Hát, nyilván kínaiak azok, akik így kiabálnak és nem tudnak viselkedni már megint. Ezt elegem van belőlük, hogy egyfolytában ezt csinálják. Mikor megérkeztünk, Kuala Lumpurba landoltunk, akkor is ez volt, hogy a biztonsági jöveket jelző fény még ki sem kapcsolt, de ők már ugrottak fel, a stewardessek kiabáltak, hogy üljenek le, mert még nem szabad felállni, de ők már egyből felugráltak és nyitották ki a csomagteret, meg keresték a csomagjaikat, a gép még le sem parkolt rendesen a helyére, úgyhogy ja, hát igen, velük van tele minden turista látványosság Európában, Ázsiában, az egész világon, és nem igazán tudnak viselkedni így általában, sajnos ez az igazság. Érdekes ez a pálmafa, ilyet még nem láttam, ilyen alakút. Hát a trónterembe nem engedtek be, csak kívülről lehetett megnézni és fotózni nem engedtek, úgyhogy az most kimarad ebből az összefoglalóból. Ott is úgy tűnt, mintha minden tiszta aranyból lenne, úgyhogy valószínűleg azért nem engednek be senkit. Hát ez pedig az ezüst pagoda, ahol megtaláltam Buddha 90 kilós aranyszobrát. Ezen kívül 2068 gyémántal van díszítve ez a szobor. Ez valami hihetetlen, hogy meggondoljuk, hogy Kambodzsa mennyire szegény ország, és a királyi palotában, mármint a királyi palota mellett található ezüst pagodában, és nem tudom miért hívnak ezüstnek, mert ezüst díszítésű dolgot nem is nagyon láttam. Egy ilyen hatalmas aranyszobrot őriznek, hát nem semmi, és kb. 6 őr volt, aki árgus szemekkel figyelte, hogy nehogy fotózni próbáljak. Hogy általában ki van írva, hogy nem szabad fotózni, attól én még simán megpróbálom, de most tényleg semmi esélyem nem volt rá, mert minden egyes szögből, minden egyes állásból figyeltek az őrök, úgyhogy ez most kimaradt. Úgyhogy sajnos ez sem lesz benne a videóban.
Ezek az istenek nagyon szeretik a pénzt, vagy legalábbis az emberek azt gondolják, hogy az istenek nagyon szeretik. Még voltam bent pár ilyen szentélyben, és akkor is telenyomkodták ott az istenséget egy kis zsozsóval. Ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Hát itt vagyunk a Mekong folyó partján. És hát ennek a pagodának a neve, kapaszkodjatok meg, az a neve, hogy Unalom. Unalom pagoda. Na jó, igazából úgy írják, hogy Unalom. Úgyhogy reméljük, hogy nem lesz annyira unalmas pagoda. Hát nem tűnik unalmasnak, eléggé érdekes látvány, tipikus helyi. Több Buddha szobor is van. Ez a nagy pocakos, ez a úgynevezett Happy Buddha, a boldog Buddha, amit azért érdemes a hívőknek megszerezni, megvásárolni, mert boldogságot és szerencsét hoz a családba. Úgyhogy, ha ilyen szobrot láttok valahol, akkor mindenképp szerezzétek be, mert másképp bizony nem lesz semmi szerencsétek. Még ez is az Unalom pagodához tartozik. Még lesz ez a macska is. Abszolút nem tűnik unalmasnak. Ezeket a hatalmas csúcsos oszlopokat stupáknak hívják. És minden egyes ilyen stupa valamilyen eltávozott Buddha vagy fontos vallási személy emlékére készült. Igazából, ha szeretnénk átfordítani, itt van például, láthatjuk Mrs. Porn. Most pont egy kicsit furcsán hangzott ez a névkiejtés, de erről van szó. Tehát, hogyha át akarnánk fordítani a mi kultúránkra, akkor ilyen sírkövek lennének igazából ezek a stupák. Mindegyik másfajta csili-vili és csicsa. Még beszélgettem az előbb egy szerzetessel, kérdezte, honnan valósi vagyok. Azt mondtam, hogy Magyarország. Azt mondja, ott sok a kőolaj, nem? Mondom, távolról se. Ki tudja, hogy ő mivel keverte össze, vagy miről hallott.
Meg azért meg az egyik tuk-tuk sofőr kérdezte meg, hogy ja, Hungary az valahol Amerikában van, nem? Szegények, hogyha nem tudják, akkor legalább nem mondjanak semmit, hogy nem várom el, hogy tudja egy kambodzsai, hogy hol van Magyarország, de akkor már inkább nem mondjon semmit. Az egyik kollégám meg azt mondta, hogy Kambodzsa az Afrikában van, úgyhogy igazából szinte döntetlen. Beállt a szeretetes focizni a helyi fiúkkal. A kambodzsai futball az eléggé rosszul áll. Legutoljára, hogyha jól emlékszem, akkor Iraktól, vagy nem Iraktól, Irántól, amik egyébként szintúgy nem nagy futball erősségnek mutat. 15-0-ra kaptak ki, vagy valami ilyesmi. Szegény kambodzsaiak. Na hát ilyet még életemben nem láttam, pedig már voltam pár hindu templomba, hogy ilyen karácsony fadíszhez hasonló csili-vili világító dolgokat rakjanak az istenségeknek a feje fölé. Hát ez nagyon érdekes. Abszolút nem unalmas pagoda. Így néz ki belülről a szentély. A sarokba ül egy bácsi és rádiót hallgat. Lehet nincs jobb dolga. Ez a pagoda főbejárata, ezt még észre se vettem eddig. Az épület csak azért érdekes, mert még a gyarmatokból, gyarmati időkből származik. Ugye Kambodzsa francia gyarmat volt. Kambodzsai posta. Ez pedig a Wat Phnom pagoda, ami a 14. században épült meg először. Aztán pedig újraépítették többször is. Amit most látunk, az a 1926-os verziója. Az egyik legnagyobb buddhista templom itt Phnom Penhben. Itt is kapott minden istenség egy kis pénzt, de nem túl sokat. Látom, 100 kambodzsai riát kaptak, ami pontosan $2,5 cent.
Ez már a harmadik napon Phnom Penhbe, Kambodzsa fővárosában, most a Kambodzsai Nemzeti Múzeumban látogatok épp el. Nagyon érdekes pálmafák vannak, az egyik posztomban is felraktam már egy ilyen képet. Akkor az a királyi palotánál volt. A 12. századbeli kicsi szobrocskák. Az igen, az egyik tour guide, az egyik túrvezető olaszul beszél. Megint csak rácsodálkozok, mint Angkorban, hogy kambodzsaiak milyen idegen nyelveket megtanulnak ahhoz, hogy az ide látogató turistákat az anyanyelvükön tudják kalauzolni, mert a turista anyanyelvén. Azért nem könnyű kambodzsai anyanyelvének megtanulni olaszul, franciául, németül, ugyanúgy, hogy nekünk sem könnyű egy ázsiai nyelvet megtanulni. Van még egy nagyon érdekes múzeum, ahol ellátogattam volna, de végül is úgy döntöttem, hogy nem fogok oda elmenni. 1970 és 76 között, ha jól emlékszem, volt egy diktatórikus rendszer Kambodzsában. Nem tudom, hogy jól ejtem neki, Khmer Rouge, ugye Khmer a nyelv és a népnek a neve. Viszont ez egy olyan rendszer volt, ami bármilyen ellenállót deportált és kényszermunkára kötelezett, majd meg is ölték őket, tehát tömeges népirtás volt, és van egy ilyen múzeum, ami 10 kilométerre van a várostól. Ez is egy indok volt, hogy ne menjek el oda, de inkább amiatt, hogy nagyon szomorú az egész, és voltam én már elég ilyen tömegmészárló megemlékező helyeken, akár Németországban, akár Auschwitz-Birkenau, stb. Úgyhogy most inkább nincs kedvem a hangulatomat azzal elrontani, és amúgy is hogy mondjam, azokat a tömegsírokat végignézni teljesen lehangoló, tehát nem hiszem, hogy most éppen arra van szükségem. Tehát annyira nem idegen ez nekünk, tehát tudjuk, mi volt Romániában is a Securitate, miket végzett, akkor, hogyha kicsit messze megyünk az időben, akkor a második világháborúban ugye a Gestapo ott is olyan, hogyha bárki ellenállt, vagy a Szovjetunióban a KGB, hogyha bárki ellenállt, akkor bebörtönözték, és utána addig kínozták, meg vallatták, meg még beismerő vallomást nem tett valami olyan bűnről, amit el sem követett akár, tehát mondjuk ebből a szempontból sem annyira újdonság ez nekünk. Nyilván szomorú a Khmer, vagyis a kambodzsai nép számára. Pedig akivel találkoztam, mindenki azt kérdezte, na, elmentél már a Killing Fieldsre, ahol történtek ezek a tömeggyilkos megmozdulásai a rezsimnek. Térképen is, hogy mekkora volt a Khmer királyság. És gondolkozom, hogy hol van Siam, a nagy rivális, a nagy ellenség a szomszédból. Itt láthatjuk, hogy itt van Burma, ami mai nap Myanmar, ez pedig Vietnám, itt ez a csík. Ez pont ugyanúgy néz ki, mint a mai napjainkban. Itt van Phnom Penh, a főváros, és itt volt Angkor, valahol a mostani Siem Reap, ahol voltam ezelőtt 2 nappal.
Valahol itt kellene legyen Sziám, vagyis Tajföld, de az lehet, hogy ők itt úgy jelölték be, hogy az egész, ezt ők elfoglalták abba az időbe. Ezt meg kell nézni, hogy ez a térkép ez konkrétan melyik századra van. Ezek az írások pedig egyszerűen lenyűgöznek engem. Tehát, hogyha egy ilyet sikerülne megtanulni, az valami elképesztő lenne. Hát az, ahogy látom, itt 1177-esnek tűnik ez a térkép. 2018-as Guinness rekord található. 1149,8 méter hosszú sálat vartak, szőttek a kambodzsaiak. Itt van a Guinness elismervény. Hát, nagyon unatkozhattak. Maga a múzeum kertje is nagyon szép. Háttérben valami hindu ima hallatszik. Hát itt nem tudom pontosan, hogy milyen fűszerrel fűszerezik ezeket a húsokat, de valami isten íze volt. Ez pedig a vietnámi-kambodzsai barátság emlékműve. Teleget háborúztak, úgyhogy már ideje volt békét kötni. Nem is képzeltem volna el másképp ezt, mint ilyen jó kommunista szoborcsoporttal. És még megérkeztünk a Lótusz virágzás templomához. Hasonló sztupák, mint tegnap az Unalom pagodában. Ezeket szokták megkongatni imádkozáskor, ugye náluk nincs harang, mint nálunk, hogy ami a templomba hívjon. Ez itt a kambodzsai függetlenség emlékműve. 1953-ban váltak függetlenné. Azelőtt francia gyarmat volt, ezt már említettem. És mindemellett a kambodzsai háborúk áldozataira is ezzel az emlékművel emlékeznek. A díszítés ilyen tipikus angkori, hogyha megnézitek az Angkor ősi városa videóját, akkor láthatjátok, hogy ezek a cirádák pont olyanok, mint az ottani templomok esetén. Na és akkor, mivel pagodából sosem elég, megérkeztünk a Langka pagodához. Hát itt magában a fővárosban annyi látványosság nincsen, mint például Angkorban, Siem Reap mellett. De azért itt is el lehet lenni és el lehet lazulni, úgyhogy ajánlom azért ezt is.
magyar konzulátus oldalán annyi rémhír volt és annyi, hogy is mondjam, figyelmeztetés, hogy erre kell odafigyelni Kambodzsába, ennyire veszélyes ország, annyira veszélyes ország, ebből egyelőre semmit sem tapasztaltam meg, még nem is járkáltam olyan helyekre. A legnagyobb problémát például a gyermekprostitúció jelenti, viszont nyilván, hogyha az ember nem mászkál és nem keresgél ilyesmi iránt, akkor nem is kerülhet bajba. Talán az is fel van a magyar konzulátus oldalán, hogy pár turistát elcsábítottak ilyesmikkel és megzsarolták. Hát, aki ilyesmivel foglalkozik, az magára vessen. Emellett meg ilyenekről írtak, hogy sokszor megtörténik, hogy megmérgezik az embereknek az italát, vagy ne fogyasszunk jégkockát, mert az csapvízból készítik, és a csapvíz nem iható, csak palaszkodott vizet fogyasszunk. Na jó, hát ez alapvető dolgok, mondjuk az, hogy jégkockát, már most ittam többször is jégkockás teát például, vagy zöld citrom juice, vagy mit tudom én, ilyen dolgokat, és soha nem volt, hát soha, eddig amióta itt vagyok 5 napja, semmi bajom nem volt eddig. Úgyhogy nem tudom, ki készíti a magyar konzulátus oldalán ezeket a turista információkat, de nagyon túloznak ezek a dolgok. Kambodzsai emberek nagyon kedvesek, nagyon mosolygósak. Most is, ahol voltam, az a vendéglő, ahol mutattam azt a fűszeres, ízletes húsit. Ott is nem tudtuk egy szót angolul, mégis mosolyogtak és nagyon rendesek voltak. Tehát abszolút kedvesek a kambodzsaiak, a khmerek. Igen, amiről még írt a konzulátus oldal, az utcai rablások és lopások. Hát szerencsére ezeket sem tapasztaltam meg, de nem is éreztem úgy, hogy bármikor veszélyben lennék, vagy bárki annyira éppen figyelemmel követné, hogy én hol teszem a telefonom, vagy mit csinálok. Mondjuk az is igaz, hogy én nem hordok semmi kézitáskát, mert szeretem, hogyha szaval a kezem, és úgy tudok simán sétálgatni. Úgyhogy ezt is túlzásnak tartom. Olvastam, mielőtt elutaztam volna, mert persze eléggé rám ijesztett a konzulátus oldala. Olvastam pár ilyen blogot és fórumot, ahol ideutazó turisták írtak arról, hogy mennyire tűnt nekik veszélyesnek, és azt mondták, hogy sosem érezték magukat úgy, hogy nincsenek biztonságban. Úgyhogy mindenképp javaslom a Kambodzsába utazást annak, aki erre jár, vagy megteheti. Van egy gyönyörű sziget rész is, Koh Rongnak hívják. Ez a szigetcsoport úgy érhető el, hogy az ember Sihanoukville-be utazik, vagy repül. Hát az nekem most ki fog maradni, nincs benne az úti tervbe, mivel holnap Tajföldre utazok, ez a következő megálló. Úgyhogy talán majd a következő alkalommal. Az egyedüli probléma, ami ezzel a következő alkalommal van, hogy elég drága a vízum, $37. Jó, hát nem lehet belehalni, de sokkal jobb ugye, hogy az ember csak simán útlevéllel beutazik, és nem kell vízumot fizessen. Most hát igen, a legtöbb helyen nincsen járda, ez mondjuk veszélyes, mert az útszélén kell közlekedni, és a tuktukosok és a motorosok azért valamennyire kikerülnek és odafigyelnek az emberre, de azért erre ne vegyenek mérget, és átkelni az úton is rettenetesen nehéz, de hát ebben nekem már van tapasztalatom India és Vietnám után, mert ott is rettenetesen nehéz volt átmenni az úton. Ilyenkor sokszor azt kell csinálni, hogy az ember így leinti őket, hogy álljátok meg, de sokszor ez sem segít, hanem a legjobb stratégia az, hogy az ember szép lassan lépésben elindul, és akkor mindenki kikerüli, és akkor haladni kell közben jobbra-balra egyfolytában figyelni, mert másképp, hát igen, azért
Nem elég csigalépésben átmenni. Nem egy egyszerű feladat. Ja igen, amit még akartam mondani a vízummal kapcsolatban, a leggyorsabb vízum volt, amit életemben megkaptam. Ami után a kérelmet benyújtottam, már rá 12 órára megjött a vízum, el is fogadták. De szerintem valahogy így vannak vele, kitöltötted, kifizetted, oké, akkor mehet a vízum. Hát ennyit Kambodzsa fővárosából, remélem, hogy tetszett nektek ez a videó is. Sziasztok!